Ünnepi szentmisével és borszenteléssel zárták az idei borszezont a királyhalmi borászok a Jézus szíve plébánia templomban. Koncz István plébános prédikációja során az egybegyülteket arra biztatta, próbáljanak Krisztus nyomdokában járni és tanításai szerint élni. Sőt, elmesélte a Szent Jánoshoz kötődő legendát, amikor a méregkelyhet borrá varázsolt a hitével. Két halálra ítélt embert, és azokat itatták meg, és persze szeme láttára meghaltak, elszenderültek. És utána ő kapta ezt a pohár mérget, de ő megáldotta, megerősítette magát, Isten kegyelmét kérte, megitta, és nem lett semmi baja sem. Úgyhogy ehhez kapcsolódik a borszentelés, hogy ő védi azokat, akik Istenbe bíznak, és Isten segítségét kérik. De viszont tudja, az egyház a szentségek által és a szentelmények által mindig közelebb akarja hozni Istent hozzánk. Egyébként a királyhalmi borbarátok köre a helyi Petőfi Sándor Művelődési Egyesület keretein belül működik. A társaságot mintegy 10 borász élteti, akik 1-2 hektáron termesztik a szőlőiket. A zsíros kenyér és egymás házi borainak kóstolása mellett a szőlőfajtákkal kapcsolatos tapasztalatokat is megosztották. Az ilyen összejöveteleknek az egyik célja a közösségi építés, tehát hogy találkozzunk, összejöjjünk, beszélgessünk. Mi borászok is megkóstoljuk egymás borát, elmondjuk a véleményét. A másik, amit szeretnénk, hogy a borkultúrát valahol egy magasabb nívóra emelni, hogy az emberek szokják meg, hogy bort is lehet inni, és a bor az jó dolog. Csak nem 1,5 hektárnyi területen gazdálkodik 4 fajta szőlővel Amstatt Tamás, már több mint 10 éve. A jó években mintegy 8000 liter bor is elkészül. Mondjuk így, hogy a tapasztalatcsere az fontos, mert minden év más, és több ember többféle problémával találkozik. És akkor lehet megvitatni egy adott problémát, és ha valaki nem tudja rá a megoldást, akkor a többiek esetleg ki tudják segíteni. Január derekán szőlőmetszéssel kezdik majd Vince napon a borászévet. Ezek után Orbán napon is bornapokkal kívánják népszerűsíteni a királyhalmi borokat.